Kellemes szép délelőttöt kívánok mindenkinek, ez az Andrew City Life újabb matiné Twitch adása, ahol is ismételten a City Bus Managerrel fogunk játszani. Az igazság az, hogy én már a 6. résszel elengedtem volna a City Bus Managert, a Twitch-en 3 részt láttatok, a YouTube-on pedig 6 részt, 3x2-t, viszont azt láttam, hogy annyira népszerű a játék, illetve többen kérték azt, hogy akkor játsszuk már végig, egészen odáig, hogy elérjük az aranyfokozatot, úgyhogy ennek a kérésnek eleget téve most akkor még egy Twitch adás, illetve a YouTube-osoknak pedig majd a YouTube-on fog ez megjelenni, most nem is annyival később, mint hogy a Twitch-en lemegy, és akkor a mai alkalommal az lenne a feladatunk, hogy egészen 500 pontig, trófeapontig eljussunk, és ezzel megszerezzük az aranyfokozatot, tehát ez fixen ma eddig fogjuk játszani ezt a játékot, ez azonban még azért egy idő lesz. És gondolom föltűnt, hogy egy kicsit más helyre tett a kameraképemet, egészen egyszer azért, mert itt van lent egy térkép, és ezt eddig nem láthattátok, most akkor majd ezt is fogjátok látni. Én akkor be is töltöm ezt a játékot, ezt a Szombathelyt, és közben akkor elmondanám, hogy ez az utolsó olyan Twitch adás, amit egy képernyőn láttok, mert hogy már érkezik a 2-es számú monitor, amit hétfőre meg is fognak hozni, hogyha minden jól megy, és onnantól kezdve már 2 képernyőn profin lehet ezt a stream dolgot tolni, illetve, hogyha te Twitch-en követsz, de YouTube-on még nem követsz, akkor kérlek, hogy a YouTube csatornára is iratkozzál föl, mert hogy most vagyunk 229 feliratkozónál, és amennyiben elérjük a 250-et, akkor egy különleges olyan stream fog következni, ami csak a YouTube-osoknak, tehát akkor először YouTube streamet láthattok majd az Andrew City Life történetében. Valamint megköszönöm, hogyha itt is bekövettek, itt még egyelőre az 50 követő a cél, és még az sem most fog megvalósulni. De akkor most City Bus Manager, és az előző alkalommal, tehát ott hagytuk abba, hogy most már minden automatizált, 372 trófea pontunk van, ezt kell föltornázni 500-ra. Ez azért még nem most lesz meg, de szerintem egy olyan 1,5-2 órán belül akár ez el is érhető. Jelen pillanatban azt tudjuk, hogy péntek és vasárnap között megnövekedett utasforgalommal számolhatunk. Most jelen pillanatban még csak szerda van, be is tudom pörgetni a játékot, mert még mindenki most jött vissza a műszakból, ami azt jelenti, hogy elvileg mindent megcsinálnak automatikusan, csak ugye ez persze egy idő, amíg mindenki hozzá tud jutni a töltőállomáshoz, tehát ezzel még van idő foglalkozni, hogy úgy mondjam, még csak szerda van a játékban, illetve az lenne a feladat, hogy 72 000 utast szállítsunk, ez még nem most lesz meg, de 27 trófeapont jár érte, illetve adjunk el 34 000 jegyet, ez szerintem 1-2 napon belül akár reális cél is lehet. És akkor, mivel már erősen nap vége van, éppen itt sikerült abba hagyni, azt nézzük meg, hogy milyen fejlesztések vannak még, amiket ki lehet oldani. Tehát vannak még itt különböző szólóbuszok, illetve ez egy nagyon hasznos dolog lesz majd, hogy 10%-kal csökkentsük a buszoknak a koszolódását, illetve 10%-kal csökkentsük majd a buszoknak a fogyasztását, az üzemanyag fogyasztását is. Most azért nem láttok semmilyen fejlesztést pörögni, mert a kutatók is pihennek, és este 11-kor nem a kutatásokkal fognak foglalkozni, de abban a pillanatban, hogy visszajöttek, majd reggel indulhatnak újra a kutatások. Nézzük, hogy hova tudunk terjeszkedni. Tehát nem mondom, hogy nagyjából mindent beépítettem,
tettünk. Szombathelynek ez a része például még teljesen feltáratlan. Közben itt egy kisebb buszt be kell izzítani. Ez mondjuk jó állapotban van. Tehát Szombathelynek ezen a része például teljesen feltáratlan. Ide még jöhet valaki. Ja, és még a vonatpótlásról is gondoskodni kell, ezt el is felejtettem. Az azért lesz combos, mert van-e nekem olyan buszom, ami 158 utast el tud vinni. Na várjunk ezzel még egy picit. Még ezt nem izzítanám be, hanem még ezt kéne nagyon gyorsan rendbe rakni. Ezek az osztrák járatok meg nagyon nem mennek. Sőt, még buszvezetőt is kell fölvenni. Na akkor, mielőtt még tervezgetnénk, akkor most gyorsan ő és ő is jöhet. Elvileg már meg is érkezett, remélhetőleg. Bár mondjuk nem nagy elégedetlenség lenne, maximum 20 ember. Valakit be kell hívni. Akkor valakit be kell hívni. Úgy tűnik, hogy még mindig nincsen elég. Akkor fölveszünk még, ezen nem újjék. Utolsó beugrósnak. Egyiket. Másikat, harmadikat. De most már kéne, hogy elég legyen, gyerekek, ne szórakozzunk. Mi van itt? Jaj, de hülye vagyok, Istenem, de hülye vagyok. Hát ide veszem föl a buszvezetőket, miközben ugye már van egy második nyugati garázs is. A nyugati garázs pedig itt van. Akkor szépen átmegyünk a nyugati garázsba, és ide veszünk föl akkor buszvezetőt. És lehet indulni. Hát a másik garázsnál meg egy sereg új buszvezető van, akik nem biztos, hogy tudnak majd mit csinálni, de elküldöm majd őket tréningezni. Illetve amúgy is akartam kijelölni egy új útvonalat, na nézzük azt az új útvonalat. Azt mondtuk, hogy ugye ez a rész, meg ez a rész még feltáratlan, illetve itt ez is. Ugye mivel itt van egy akadémia, templom felnőtt képzőakadémia, ezért ide ez bátran mehet, illetve szerintem így mehet még tovább, akár egészen egészen mondjuk Söpte, hát Vasasszonyfa, ez már nagyon kis apró település. Na de próbáljuk meg, jó? Kijelölünk akkor egy új útvonalat, illetve az lenne a cél majd, hogy elkezdjünk kicsit még északabbra terjeszkedni, mert hogyha északabbra terjeszkedünk, akkor előbb-utóbb el fogjuk érni Kőszeget. Nekem az első elég ambiciózus tervem az volt, hogy akkor érjünk el egészen Bécsig, de aztán beláttam, hogy ez nem feltétlenül fog működni, mert Bécs azért messze van, és azért nem olyan nagy helyeket tudunk kioldani. 2 rózsaköz. De akkor úgy menjünk, hogy így, és akkor itt fölfele. Az a baj, hogy nem látom, hogy hol vannak még. Buszok. Itt egyébként, igen, mert itt a Oladnál azért megállhat, ezt Oladot föltárhatjuk simán. A metró fele el tudunk menni, és akkor kimegyünk egészen Söptéig. Bus stop. Még egy bus stop. Ezek itt nem tudom, hogy micsodák. Meg kéne nézni Google Maps-en. Söpte vegyesbolt. Söpte autóbuszváróterem. Jó van, akkor már Söpte Kozármajor, menjünk ki egészen eddig a Vasasszonyfáig, de tovább már nem, Vasasszonyfa autóbuszváróterem, és tessék akkor nekem visszafele is ezt megépíteni. És nem is rossz forgalommal számolhatunk, na végre valami 90 és 150 között, ez nekem tetszik,
ebből azért már lesz majd forgalmunk, illetve profitunk is. 24-es busz, rögtön 2-t is be kell izzítani. Bemegyünk a központi garázsba, és azt mondta, hogy 90 és 150 között, és mindegyik buszon foglalt. Hát akkor új buszokat kell venni, ez ilyen nagyon egyszerű. És még hozzá, hogyha 90 és 150 között gondolkodunk, akkor olyan buszokat kell venni, amik jobban bírják a strapát. Vagy ez az emeletes történet, vagy akár csuklós busz. A csuklós busz az nem olcsó egyébként, de mondjuk egészen biztos, hogy azzal nem lövünk mellé. És akkor itt van egy e-busz. Igazából a csuklós buszok tekintetében én úgy látom, hogy az e-buszok azok nem drágábbak, mint a rendes buszok, meg hogyha leosztom őket fajlagosan, már úgy, hogy egy utas férőhelyre hány forintot költünk, akkor meg pláne nem. A fogyasztás az egy picit nagyobb. 100 kilométeren fogyaszt 115 kW per órát, akkor a 400 kW per óra az azt fogja jelenteni, hogy ha beszorzom körülbelül úgy 4-jel, akkor egy ilyen 400-420 kilométert fog bírni. És erre még nincsen template sem. Na de majd most. És ez jöhet is. És akkor valószínűleg, hogy buszunk is lesz, illetve buszvezetőnk is lesz. Ez mehet, és ez is mehet, és van itt egy ilyen nyomorék történelmi témaparkos történet, ahol 0 és 4 utas között válható az utasforgalom, hát az nagyon kis nyomi, oda szerintem egy ilyen kis master elég lesz. Master. És akkor én ezt befestem. Simán. Kicsit vidámabb sárgára. Nem látom, hogy a másodlagos szín hol jelenik meg. Illetve még arra se jöttem rá, hogy hogyan lehet erre másfajta feliratot tenni. Nem baj, most jó lesz ez. Trófea, úgyis a trófea pontokra megyünk, akkor mondjuk kap ide egyet, meg ide egyet. Oké, és akkor te pedig már indulhatsz is a történelmi témaparkba. Hát ide nem fogok csuklós buszt küldeni. Az egészen biztos. Minden busz beizzítva, és akkor a 24-es buszt, azt el is fogjuk már is nevezni. Akkor ez a 16-os busz, ez Szombathelynek a nyugati részére megy, tehát nyugat, és utána pedig Söpte-Vasasszonyfa irányába. Egy ilyen kis feltárójárat, de most már akkora a hálózat, hogy simán lehet ezt így is megcsinálni, hogy akkor majd át tudnak szállni az egyik buszról a másikra. 4,4-es értékelés, és akkor mehetünk is tovább. Jól néznek ki ezek a csuklós buszok. Egyszerre van 3-4-5 fejlesztés, és még majd terjeszkedünk északra is. De az még nem most lesz, egyébként lehet, hogy még föl kéne venni egy újabb researchert is, és ezzel el is fogytak a rendelkezésre álló szekrények. Nem baj, abból könnyedén tudunk még építeni, hogy gyorsan kiterjedt északra. Nem számítottam rá, hogy ilyen gyorsan. Befejezem a laker építést, és akkor utána nézzük a többit. Északra Kőszeg-Patty, Pusztacső, Nemescső, Lukácsháza, és itt van Kőszeg. Akkor ez azt jelenti, hogy indítok most egy express járatot Szombathely és Kőszeg között, sehol nem fog megállni, utána pedig majd indítunk egy zónázó express járatot is. Tehát akkor Szombathely-Kőszeg, vasútállomás egy részről,
és másrésztről pedig Kőszeg. Hol van itt az autóbusz váróterem? Kópmini Hősök kapuja, dohánybolt, Várpark, cukrászda. Azt mondják egyébként nagyon szép város Kőszeg. Most anyukámék voltak ott, én már régen, akkor azt mondtuk, hogy express járat Kőszegre, sehol nem fog megállni, csak Szombathely vasútállomásnál és Kőszegnél. Aztán majd csinálunk egy localt is, vagy zónázó expresset, de most így. Rákóczi út, Kőszeg autóbuszállomás. 21 perc és 20 kilométer, majdnem. Na most megnézzük, mire számíthatunk. Akkor ez nem. Akkor nem jó ez az express járat, mégsem. Akkor módosítunk rajta, mert ez így nekem nem tetszik. Igazából szerintem inkább kitörlöm, és akkor nem kell nektek ide express. Kijelölöm Kőszegre már rendesen ezt a járatot, mert akkor úgy tűnik, hogy ez az express ez nem igazán, viszont nem nagyon fog megállni Szombathelyen, tehát maximum mondjuk egyszer, de lehet, hogy egyszer se. Lehet, hogy egyszer se, hanem a különböző falvakban, mint például, hát a bus stop az nem túl nagy forgalom, tehát Gencsapáti, Gyöngyösújfalu felső, Lukácsháza Nagycsömöte, Lukácsháza postakocsi vendéglő, Kőszegfalva vasúti megállóhely, és akkor itt Kőszegnél viszont már lelassulunk, Claudia büfé, ami gyakorlatilag inkább ez a bevásárlóközpontos és Spár, Szerecsen gyógyszertár. Jaj, ez az, amit a polkorrektség miatt megváltoztatták a nevét, hogy nem lehet Szerecsen. Elnye gyerekek. Kőszeg autóbusz állomás, és akkor én egyelőre idáig hoznám el, és ez a fajta városszerkezet, ez szinte kínálja magát, hogy Kőszegen belül egy körjáratot is csináljunk. Közepes, ez már azt mondom, hogy azért simán elmegy. 25-ös busz, ezt már mindjárt be is kell aktiválni. Ez egyszer mehet, és még egyszer. Jó. Tessék automatikusan csinálni mindent. Hú, mi ez a hatalmas nagy sor? Központi garázsból hívnak, jó van, menjél el. Ja, hogy annyi buszvezetőm van, hogy ezek mind arra várnak, hogy a konyhából... Ó, barátom, hát ide kell még egy pár frigyi, mert hát akkor nem tudnak enni. Ez a 72 000 utast, ezt szerintem elég gyorsan el fogjuk érni. És ez pedig itt micsoda? Ja, ez a research room, van itt egy asztal. De szerintem több researcher van, mint a hány asztal, úgyhogy akkor ezt is bővítsük. Csak hol is volt ez? Standing desk. Ezt fordítsuk már meg. Jó, ha nem, akkor neked így is jó, akkor így is jó. Akkor le vagy tejtve. Ja, és akkor így most már be lehet hívni őket a szolgálatba. Jó, tumultosok sincsenek, és eléggé gyorsan elkezdett minden fejlődni. És akkor... Igazából, hogyha lesz majd még egy garázsunk, de az még idő lesz, akkor ezt majd valahova Kőszegre kéne tenni. Ez megint egy 200 000-es kiadás lenne. Most még egyelőre jól el vagyunk a központi dipóból. Hadd nézzelek? Hát egészen szépen hozza a forgalmat. Jó, akkor jöhet a kőszegi körjárat.
Ez akkor a 17-es busz, ezt azért elnevezem. És melyikből van a legnagyobb bevételünk? Úgy látom, hogy a 10-es most a Rohonci Olad, ami nagyon megy, illetve hát van ez a Rail Replacement Service, valószínűleg, hogy ez is megy. Nem, a legnagyobb a 3-asból van, ami a Haladás Uszoda járat, ezt mindjárt meg is tudom mutatni. Ez a kis lila, ami itt tesz egy ilyen hurkot a park környékén. Eléggé változatos az útja. Akkor jöhet a kőszegi körjárat. Kőszeg autóbusz állomástól fog indulni, és ide is fog visszaérni. A lényeg az, hogy minél nagyobb részét föl tudjuk tárni Kőszegnek. Mezőgazdasági technikum. Mert itt maga a város szerkezet, az szinte kínálja magát, hogy körjáratot építsünk. 30 és 80 ember között számíthatunk, ez teljesen jó nekünk. Ez lesz a Kőszeg körjárat, lehet, hogy ezt betűvel fogom ellátni, és mivel ez már Kőszeg, nem Szombathely, akkor ez lehet a K1, vagy akár a K0 is. Csak nehogy azt higgyék, akik felszállnak, hogy ez a KO járat. Mehet a nagy csuklós, ide pedig mehet ez, és a többit pedig akkor automatizáljuk. És itt a történelmi témaparknál nincsen még senki sem. Igen, ez a történelmi témapark, ez a minibuszokat preferáljuk. Akkor az viszont azt jelenti, hogy valahova máshová küldte el a minibuszt, aminek annyira nem örülök, mert azt a minibuszt azt azért vettem, hogy. Viszont szerintem ebből úgyis szükség lesz majd. Érdekes egyébként, hogy még a 60-as kapacitású is minibusznak számít, de ez a 19-es, ez ilyen kis aranyos, de a 30-as meg már inkább a biztonsági játék. Jó van, veszek ebből mondjuk egy 4-et. Na vajon lesz elég hely nekik? De úgy látom, hogy lesz. Elegendő parkolót építettünk. Itt van elég sok ilyen apró falu, Vátot is beleértve. Igazából én 2 ilyen járaton gondolkodok, ami lehetne. Próbáljuk meg azt akkor így. Ide biztos, hogy pici busz kell majd, és nem azt mondom, hogy gyakori megállással, de ilyen zónázással, mondjuk itt az ipartelepen megállhat, utána jöhet Zanat, és akkor bemegyünk így az apró falvaknak a világába. Tök tipikusan volánbusz lesz az egész. Szerintem nyugodtan Vátot is bele lehet venni. Akkor ne így, hanem mondjuk így itt. Itt visszafordulunk. Következő lehet az Vasszilvágy. Szent Miklós templom. Itt akár 3-szor is megállhatunk, mert el fog ez itt félni. A Csád. Itt már meg is vannak a buszmegállók. Meszlen. A meszleni elágazás. Kőszeg Patty. Ez jó hosszú lesz. Nem így. Ja, mert hogy ide csak úgy tudunk bejönni, miután ez megint földút, hogyha itt betérünk. Jó, nem probléma végül is. Akkor térjünk be. Puszta Cső. Nemes Cső. Puszta Cső. Nemes Cső. Cső. Kőszegfalva. És
És akkor elmegyünk egészen Kőszegig. Hát mi bajunk lehet? Klaudia, Spár, Szerecsen és... 42,6 kilométer és 56 perc, szerintem ez vissza is ugyanannyi lesz. Nem számítok olyan iszonyatos nagy forgalomra, ja, de mégiscsak 90 és 175 között. Mi történne, ha ezt egy picit ritkábban indítanánk, az meg úgy még rosszabb lenne. Akkor meg 100 és 175 között. Hát ez... Pestiesen fogalmazzak, ez a járat, ez lehet, hogy szopcsi lesz. Mert már 3-at is kéne indítani a 27-es buszból és nagy buszokat. Jó. Akkor vegyünk még buszokat, és ide talán ezek jöhetnek. Mondjuk ebből így 3. Első körbe. Megvan a veszély a túlköltekezésnek. Jó, ez a sárga-fekete maradhat. Trófea és trófea. Nem gondoltam volna, azt hittem, hogy ez az apró falvas történet, ez pont, hogy gyakori buszokat tesz szükségessé, de nem sok embert. De lehet, hogy arról van szó, hogy mert hogy Kőszeget is föltárjuk, ezért van a probléma. Na jó, hát akkor viszont hozzátok nekem szépen a pénzt, mert ezt valahogy... Most szivatsz? Még egyet? Ezt valahogy ki kell termelni. Igen, veszélyes egyébként ilyen nagyon hosszúakat kijelölni, mert akkor ez azzal a veszéllyel jár, hogy nagyon sok buszt kell küldeni. De legalább megnézem, hogy akkor hogy szuperál. Ez a 27-es, ami nem a 27-es, hanem végül is a 18-as busz. Nem ez a VP, ez a Vát, Nemesbőd, és így tovább. Hát, vannak, akik nem szeretik. Nagyon helytelen. És még azt nézem, hogy ez itt micsoda. Ja, ez azt jelenti, hogy kik azok, akik nem vettek jegyet, és akkor azt majd az ellenőr azt jól megbünteti. Hát büntesse is, meg kell a pénz. Meszlen. Nem azt mondom, hogy ilyen iszonyatos nagy embertömegek járnak vele. Az értékeléseink viszont közben tök jók. Kőszeg Pattyinál már mindenki leszáll. És akkor itt még puszta csőre is betérünk. Cső, puszta cső. És szerintem itt Kőszegnél fognak majd többen utazni vele. Az a szerencse mondjuk, hogy a többi busz az annyi bevételt hoz, hogy az csak na... Itt ezt nem tudom, hogy miért automatikusan a 38-as jelelte ki, mikor ide pont a nagy buszt kellett volna. És ez nem én voltam. Ennyi játék. Van még mit fejlődni. És most ráadásul megnövekedett utasforgalommal is számolhatunk. Úgyhogy most egyelőre itt tartunk. Azokat, amik nem kerülnek pénzbe, pedig lehet bátran kifejleszteni. Átnevezem ezt a 27-es, tehát akkor ez a 18-as busz, hát ez tulajdonképpen ez a vidéki feltárójárat, tehát nyugat, apró falvak. Mert teljesen nem lehet fölsorolni azt a rengeteg falut, amit ez érint. Azt nem tudom, nem lehet-e újabb ilyen irodát
építeni. Szerintem előbb-utóbb majd ez is lehetővé válik. Hát nem panaszkodhatunk a profit tekintetében, még úgy is, hogy ilyen komolyabb beruházásokat nyomtunk. Ez szerintem mindjárt meg lesz, és akkor az 27 újabb trófeapontot jelent. Általában 2, ha jól tudom, igen, 2 darab küldetést szoktunk egyszerre kapni. Most ez sikerült. Azt mondja, hogy ez egy 4 trófeapontot jelentő, de hogy a községbe jussunk el. Itt lesz, 11%-át tárjuk föl. Jó, nekem akkor tetszene egy olyan, ami így megy, hogy söptén keresztül megállít a meszleni elágazásnál tömörd. Itt nem tudom, hogy mi van, de ez még érdekes lehet. Itt lehet, hogy érdemes lenne kiterjeszteni a határokat még északabbra. Úgy tűnik, hogy itt északra vannak érdekes települések. És akkor ezzel is tudunk 4 trófeapontot szerezni. Hűha! Ez meg is történt. Hogy fog beférni még egy service desk? De be fog férni. Csak manci nincsen, de most nem is kell, mert már lement a forgalom. Apró falvas, komolyabb kapacitású buszigény mutatkozik. De igazából lehet, hogy nem kell itt nekem olyan komoly kapacitású busszal nyomni. Az olyan csúnya lenne, hogyha én ezt elnyomnám 30-asra. Na jó, nem legyen ez a nagyobb kapacitású, pedig megérdemeltétek volna, mert nem nagyon utaztatok vele. Annak ellenére sem, hogy a játék azt jelezte ki, hogy de hát nagy forgalomra számítunk, de valószínűleg ez arról szól, hogy akkor csak bizonyos helyeken számítunk nagy forgalomra. Jöhet a következő buszjárat, természetesen a vasútállomástól indulunk, és akkor Söpte irányába fogunk menni. Söptei út, és meg sem állunk egészen Söptéig, de nem a vegyesbolt, hanem Söpte autóbuszváróterem, Vasasszonyfa, Meszleni elágazás, ez több járatot fog összekötni, Tömörgyönyör, jaj, és ez Csepreg, jaj, hát Csepreg, hát ott tanított anyukám, ott kezdte tanítónőként, aztán elhagyta a pályát, de attól még maradt a gyermekvédelemben, de igen, ez Csepregre fog menni, akkor ez a busz Rákóczi utca, itt középen miért nem állunk meg? De itt kezdett, anyukám már egy 5-6 hónapos terhesen, amikor engem várt napközis tanítónőként, és hát oda is protekció kellett, még az anyai nagyanyám szerzett neki protekciót. Bükk OTP Bank, Gyurác utca, forrásüzletház és vissza. Hát itt sem kevés emberre számítunk. És azt mondja, hogy legalább 3, ezt mindig kijelzi, ez tök jó, hogy legalább 3 busz kell. Ha kicsit ritkítom, akkor csak 2, viszont nem annyival nagyobb a kapacitás. Ez megérheti, akkor legyen csak 2, és már veszem is az újabb buszokat. Hát ez ma egy ilyen nap most már, az combos. Szerintem minimum egy 4-5 buszt kell venni. És akkor legyen az, hogy olyat veszünk, ami olcsó, de jó. Mondjuk ez a Routemaster, Londonban is ezt használják, ebből simán lehet egy 6-ot is venni, meg kelleni fog. Csak már lesz annyi parkolónk, hogy elférjem. És jó kis költekeztük magunkat, és ezzel sajnos pont nem azt segítettük elő, hogy környezetbarátak legyünk.
de most már rengeteg sok busz lesz, ami nem baj, csak a profitot is hozza, mert most nagyon sok buszvonalat jelöltem ki, de jó lenne tudni, hogy akkor ezek milyen profit tartalommal bírnak, mert hogyha nem megfelelővel, akkor ott kassa lesz. Azt nézzük meg akkor, hogy igen, sikerült a bükki küldetés. Azt nézzük meg akkor, hogy milyen profit tartalommal bírnak az egyes járatok. Hát, ez a 4727, ez elég karcsú, gyerekek, meg ezek is elég karcsúak, majd lehet, hogy valamit racionalizálni kell. Ez a 19-es busz Csepregre. Csepreg-Bükk útirányon át. Itt egészen biztos, hogy inkább a kisebb buszokat fogom előnyben részesíteni, és még tudunk fölvenni emberkéket. Mert most már annyian vannak, annyian akarnak buszjegyet vásárolni, hogy az csak na. 25 darab trófeapontot kapok akkor, hogyha elérem a 2799-es heti bérletes számot. Ez szerintem elég hamar meg lesz. Amilyen ütemben ezek veszik a jegyet, és még így is, hogy 2 új embert sikerült beizítani, még így is mennyien vannak, akik szeretnének vásárolni. Jó, van, most már lement a nagyobb tömeg. Ez meg nem ma lesz meg, de talán a hétvégén összejön. Jó, szerintem akkor ezekre az újonnan kijelölt buszvonalakra, leszámítva a kőszegi járatot, én veszek apró buszokat. Mert teljesen fölösleges, hogy most nagy buszokat járassak olyan helyen, ahol ez nem indokolt. De az egy dolog, hogy lehetséges, hogy majd valamikor mondjuk történik utaslemaradás, de azért úgy általában, ha jól láttam, ennek a söptének is, meg ami itt a bükkbe megy, itt mondjuk azt nézem, hogy itt esetleg indokolt lehet a nagyobb járat. De ez a mamut hosszú buszvonal, hol ez a mamut hosszú? Igen, ez a Messzeni történet, ahol nagyon sok busz jár, ez az apró falvas, itt rendszeresen ilyen 20-30 utas, tehát szerintem egy ilyen 60-assal bőven kiegyezünk, és a 60-as még a minibusz kategória. Még ez is jó. Mondjuk ebből veszek egy 5-öt, lehet 6-ot is, 66.600, és teljesen jók leszünk ezzel is. Fú, mennyien jöttek, hát ez már egymásba belevennek, ilyen nagyon sokan vannak már itt, ezeket mind egyenként elküldeni, takarítani, ez meleg lenne. Viszont nem az elektromos buszokat részesítettem előnyben, de hát annyi baj legyen. Most már egészen szépen haladunk, megvárjuk a következő műszak kezdetét. Az szép! 230 000-es profitunk volt, és ez azt jelenti, hogy ahhoz képest, amennyi volt, több mint 100 000-rel nagyobb lett a profit. Ez jelenti a lenti a profitot, ugye bevétel, kiadás és a profit. Ebben viszont nincsenek benne, azt hiszem, a beruházások. Tehát az látszik, hogy laza 300 000-et költöttünk el buszokra. Az nem kevés. Most viszont szerintem legyen egy olyan nap, amikor semmit nem csinálok, tehát nem jelölök ki új buszútvonalat, csak aztán ezt lehet, hogy a Bükki Gyógy és Élményfürdő megváltoztatja. Jó, tervezzünk akkor nekik egy buszvonalat. Bükk és az Élményfürdő között kell tervezni egy járatot.
Ez érdekes, ez itt lelóg a térképről, ezt így hogy? De nem baj. Akkor legyen így, és akkor itt szépen körbe megy a dolog. 128 embert várunk, tehát oda is egy nagyobb kapacitású emeletes busz kell majd. Egyre drágább egyébként itt kiterjeszteni a határokat, és igen, nagyon sok minden már az 500-as trófeaponthoz kötött, és most már mobil appet is lehet fejleszteni. Nyugat Express Burgerland. Ezt nem innét akarnám kijelölni, várjál. Hanem azt a nyugati garázsból. De lehet egy minibuszt, ide jöhet a nagy csuklós, és így tovább. És mindent sikerült kijelölni. Akkor ezzel így nincsen gond, ez mindjárt meg lesz, azzal már 453 trófeapontunk van. És akkor utána majd még úgy is kiderül, hogy miből tudunk főzni. Haló, haló! Jó van, menjél el szabadságra. Ezek is csak azt tudják, a szabadságot. Ezt töltsétek újra, de nagyon gyorsan, mert ezt így nem lehet kiküldeni. Meg ezt is töltsétek újra, pedig ez automatikus irgum-burgum. De lehet, hogy nincsen elég benzinkút, vagy ilyen fotovoltaikus cucc. És akkor most várunk, hogy beinduljon az újabb műszak, és jöjjenek az eredmények. Azt közben azért még megnézem, hogy merre fel lehet terjeszkedni, de most olyan nagyon nem szeretnék költeni, hanem megnézném, hogy itt tényleg 200 000-es profitot tudunk szerezni, akkor az hogy is fog kinézni. De hát mondjuk ez úgy van, mint a boltban, hogy nem megyünk be, nem veszünk semmit, de nézni az szabad. És tényleg szabad, mert hogy itt van még szakongyalóka, répcevi, zsira, és ez meg már megint csak Ausztria. És akkor itt vannak még a Kőszeg környéki települések. Egyébként ez a játék arra is nagyon jó, hogy a földrajztudást jelentősen lehessen gyarapítani, és hogyha itt délre terjeszkednénk, akkor meg Zalaegerszeget lehetne elérni. Lehet, hogy azt még bevállalom, csak ugye egyre drágább a terjeszkedés, úgyhogy most először pörögjenek be a pénzek. És még itt is bőven van feltárnivaló. Hát ezt a játékot a végtelenségig lehet játszani tulajdonképpen, tehát nagyon hosszú szavatosságú, pont ezért, mert hogy rengeteg felé és nagyon sok ideig lehet kiterjeszteni a térképet. Tehát 99 kiterjesztési lehetőség van, közüzemi művek, 13 óráig a fotovoltaikus rendszerek le fognak állni, és ez idő alatt pedig meg kell venni a szükséges energiát, ami újabb költségeket fog jelenteni, de a pénzünk az szépen jön. És a heti jegyesek is szépen jönnek, ez mindjárt meg is lesz, nem is kérdés. 2800 ember utazik már a járatokon, meg vagyunk, és a következő pedig, hogy 54.100 utast szállítsunk, és azzal lényegében már majdnem meg lesz az aranyfokozat. De ez is most már elég brutál gyorsan tud pörögni. Úgyhogy szép nagy társaságot lehet fölépíteni. Úgyhogy mondom, hogy ez egy nagyon nagy előnye ennek a játéknak, hogy nagyon hosszan játszható. Az más kérdés, hogy olyan nagyon hosszan kommentelni nem lehet, tehát azért ez már most az utolsó rész, mert gyakorlatilag mindent, amit akartam, már megmutattam belőle, és akkor azért én még megpróbálom Zalaegerszeget egyrésztől kimondani, másrésztől pedig elérni, és ez délfelé lesz, úgyhogy terjesszük ki délre a fennhatóságunkat. Most akkor ez egyetlen egy költés, amit engedélyezek, és akkor meglátjuk, de úgy látom, hogy a 99
területet lehet kiterjeszteni, és még csak 5-nél tartok északra, akkor simán el lehet érni akár Bécset is. Tehát délre Egyházas Darócs, Rádockölked, Molnár-Szecsőd, Egyházas Hollós, Haraszti falu, Nagykölked. Mi történt? Nardai járattal probléma van, 14-es busz. Hát ne egy nagyon nagyot küldjünk, itt van ez, mondjuk. Akkor terjeszkedjünk még délre. Ja, jó, akkor viszont bocsánat, akkor rosszul vette észre, tehát összesen 99 terjeszkedést lehet csinálni, de az se kevés. Tehát a 99, hogyha mondjuk 99-et full éjszakra terjeszkedek, akkor szerintem el lehet érni Bécset. Nézzük még meg itt, hogy akkor most mi történt. Körmend, az már megvan. Körmendre tudunk indítani egy buszt. Szombathely központtal. Majd. De most még azért nem tenném meg, mert nem tudom, hogy hány szabad buszunk van. Mondjuk 2 órakor beindul az újabb műszak, és akkor majd mindjárt látni fogjuk, hogy miből főzünk. Most már lehet ilyen USB portokat is fölszerelni, ezt meg is tesszük minden egyes busznál, növeljük az utazási komfortot, nem drága, és ha jól látom, akkor igen, akkor minden egyes területi fejlesztés 5000 euróval drágább, de a következőt azt már csak 480 trófeapont után lehet megtenni. Még kevésbé legyen mocskos a busz. És még itt még bőven van busz, amit ki lehet fejleszteni. Érdekes módon pont az e-buszokra mentem rá, nagyon jó, jöhet még óvatosan egy szólóbusz. Ha ennyi busz van itt szabadon, akkor semmi akadály, hogy indítsunk egy járatot Körmendre. Megnézzük ezt a 0405-öset, vagy O405. És akkor ez a körmendi busz, ez ilyen zónázó express járatként működne. Kérdezte egyik haverom, hogy mi az a zónázó express járat, illetve a zónázó vonattal kapcsolatosan. Mondtam neki, hogy hát az a zónázó járat, ami városon belül csak ritkán áll meg, egy ideig express járatként viselkedik, és utána viszont egyre gyakrabban. Úgyhogy most mi is ezt fogjuk csinálni, sőt nem is kell, hogy itten Szombathelyen bárhol máshol is megálljon. Na jó, egy helyen megállhat, a Waldorfnál. Nem, a Juhász Gyula volt a nagyobb csomópont, hogy ott megállhat, és ezen kívül viszont már csak Petőfi telep, és megyünk lefele, egészen Körmendig kell nekünk eljutni, akkor ez a Kisunyomi vonal lesz, Balogunyom. A vasúthoz nem viszem be, mert akkor lehet, hogy túl nagy forgalom lenne, de itt Egyházas Darócnál mégiscsak megállhat a vasútállomásnál. Egyházas Daróc Falatozó. És akkor egészen itt Körmendig be lehet jönni. Olcsai Kis Zoltán általános iskola. Ki volt az Olcsai Kis Zoltán? Megfejtéseket várjuk kommentben. 29,1 km 37 perc vissza, és egy abszolút korrekt forgalommal számolhatunk. Ez már a 29. 20. És ide pedig akkor ezek a szólóbuszok mehetnek, szerintem, és van is szólóbuszunk. Közüzemi vállalat megint lefulladt, az elektromosság, ez az e-buszoknál fog majd problémát jelenteni, de nem tudjuk, hogy meddig. 20-as busz, de most használják az apró falvasat sokan.
viszont most már kezdi behozni az árát ezzel a 31 000-es profittal. Az az érdekes egyébként, hogy lehet, hogy ez nem is a napi, hanem az összprofitot fogja jelenteni, kérdezem. Ez megy Körmendre. És akkor csinálnunk kell még egy körmendi helyi járatot, mert itt ez eléggé forgalmas lett, üzemanyagtöltő, haló, még ráadásul az üzemanyagár is emelkedik, nem kevéssel, de közben sikerült megszereznünk ezt a 42-es trófeapontot, és amint újra töltjük a buszokat, akkor még 10 trófeaponttal meg is lesz az 5. Akkor én utolsó buszvonalként kijelölnék egy helyi körmendi járatot, az pont a 30. busz lesz. Itt szépen bemegyünk a belváros szívébe. LTP Street Food Buffet. Ez az LTP, ez a lakótelepet vagy a lakástakarékpénztárt jelenti. Nemzeti dohányból gyógytorna. Határozottan viccesek ezek az elnevezések. Már abból a szempontból, hogy nem nagyon adnál ilyen nevet, hogy gyógytorna a buszmegállónak. De hát itt minden lehetséges. Jó, jöjjön erre visszafele, kórház, Vodafone, és akkor a többi az már mehet. Szépen. Atya úri, 125 és 240 közötti utaslétszám. Jó. Ha lecsökkentem 15 percre, akkor 3 busz kell, és még úgy is. 135 és 245 között. Jó, 2 busz be tudok vállalni, de ehhez akkor valami brutál nagy buszok kellenének. De mondjuk most már van pénzünk is. Dupla csuklós busz nincsen? Nincs, majd egy kiegészítővel biztos jönni fog. Jelen pillanatban ez a 045G a legnagyobb, ha csak ki nem fejlesztek még egy csuklós buszt. Próbáljuk meg, mert ez a 245 ez nagyon brutálisnak hangzik. Nincsen net. Lecseréljük, de akkor azért addig legyen nektek net, és utána az új nap pedig akkor már ezt a Sky Connectet fogjuk beízítani. Jó, veszek 200 gigát, az biztos, hogy elég lesz. Úgy nagyjából. Na, még ezt a szép nagy új buszt, ezt megnézzük, de ez majd mondjuk csak következő nap jön be. Aztán tényleg, hogy szerintem ez akár hosszú órákon keresztül eljátszható, és egyébként én tervezem még ezt a sorozatot folytatni, majd akkor, hogyha jön pár újabb fejlesztés, akkor megint belenézünk, de hát annyi jó játék van, nem szeretek leragadni egynél, és akár hogyha ezt a csatornát, akár hogyha a YouTube csatornát nézitek, ott is látjátok, hogy azért változatos a kínálat a gazdasági, stratégiai, városépítő játékokból. Most kedden például volt a Power to the People nevezetű játék, ahol áramot kell szolgáltatni az embereknek. Teljesen jól működött ez a játék, még annak ellenére is, hogy pár dolgot elbénáztam, de nem csináltunk ebből problémát. Ja, itt lehet kifejleszteni a prémium üléseket. Ezek azok az ülések, amik a buszvezető mellett lesznek. Az jutott eszembe, hogy voltunk lenne a barátnémmel, az ausztrál barátnémmel, igazából magyar, csak kiment Ausztráliába, egy jobb világba. Hát ez a jobb világ is persze úgy van, hogy azért egy 4-5 évig szenvedett magával, de most már macskanyírásból, hogy megnyírja a cicáknak a szőrét, egészen szépen keres. Úgy tűnik, hogy nem maradéktalanul sikerült végrehajtani ezt a vonatpótlást, így kevesebb pénzt kaptunk, de hát annyi baj legyen. Na és az a lényeg, hogy lementünk Hévízre. És hát mondom, akkor nagyon jó, mert
Ő székesfehérvári, ment haza vonattal, vasárnap voltunk Hévízen, egy nap volt, de nagyon tetszett, gyönyörű, csodálatos a hévízi tó, nagyon szép környezet, mind amellett pedig nagyon meleg is a vize, tehát abszolút nem hidegvízű tóról van szó, és lementünk, és akkor hétfőig maradtunk, én meg már előtte túl voltam egy hónapos németországi túrán, ez tavaly volt július vége körül, és akkor mondom, hogy hát akkor megyek haza busszal, jó, rendben. Én gondolom, hát biztos lesz busz, meg van közvetlen busz, hű de jó, Hévíz Budapest. Kiderült, hogy erre előre kellett volna helyet foglalni, de olyan disznó mázlim volt, hogy utolsónak azok közül, akik nem helyjegyesek voltak, még felfértem. Az volt a szabály, hogy aki helyjegyes, annak ugye biztosítva volt a helye, de aki nem, ott csak annyi ember jöhetett, ahány hely volt. De a buszvezető egy nagyon jó képű, pasas volt egyébként, ez így megmaradt, de hát utolsóként pont mögé a prémium ülésre így föl tudtam ülni, és voltak, akik lemaradtak, mondom, hát, na ilyen szerencsém se lesz még egyszer az életben, és 2 óra 15 perc alatt fölért Hévízről Budapestre, végig autópályán nyomtuk rendesen, hát aztán a Lézer Jani ezt a buszt is megszüntette, úgyhogy már amikor azt hittük, hogy több kárt nem tud okozni a közlekedésben, mert ugye a vasútban már sikerült ezt rendesen szétbarmolni, akkor most még a buszközlekedésnél is, úgyhogy most már azt hiszem, hogy nincsen ez az 1089-es vagy 1090-es közvetlen Hévíz budapesti járat, de amíg volt, az addig jó volt, de helyjegyet azt kellett venni. Nos, nézzük, hogy működik ez a körmendi járat. Ugye szerintem ide fog érni a busz. Ugye az a probléma egyébként, hogy egyre távolabbról kell jönnie. Elnevezem. Akkor ez a 21-es busz, körmendi helyi járat. Nem nagyon enged bőbeszédűnek lenni. Olyan ez, mint a Fred, vagy melyik az, amelyik még ilyen, hogy ja igen, az Instagramon, amikor a magvas gondolatokat megfogalmazzuk, ott akkor azt hiszem 60 karakter, amit lehet írni, tehát baromi rövid, és ennél a Instagram Threadsnél, vagy Threadsnél pedig az van, hogy ott is rövid, csak már kitalálták a felhasználók, hogy úgy trükközik ki, hogy megfogalmazzák, amit akarnak, és utána kommentben magukat kommentelve folytatják. Ha újra töltjük a buszokat, akkor pedig meg is van ez a 10 trófea pont. Capacity L. Az új busz, na ez biztos valami nagy kapacitású busz lesz. Helyesen kiejtve Capacity L. Aha! 191 embert képes elszállítani, hát van egy ára is, de jó van, megvesszük. Semmi sem drága, kibicnek, most meg már pláne nem. Sima sárga, jó lesz az. Capacity L. Ehhez már azért lehet bízni. Milyen szép már. Már csak a dupla csuklós busz hiányzik. Vagy mondjuk, hogy metrobusz rendszert lehessen kiépíteni. Vannak még ötleteim. Most már biztos beindult ez a körmendi járat. Apukám, használják is. De miért ilyen picsa kicsi buszt küldtetek? Ha-hó. Hát ide pont, hogy a nagy busz kellett volna. Ó, barátom. Hát ezt lecserélni. Hát legközelebb. Ja, meg még ráadásul hülyén is jelöltem ki, mert még kavarog össze-vissza. Na mindegy. Semmi sem tökéletes. Még egy indexet itt tessék neki beízítani. Sikerült a prémium ölőhelyeket kifejleszteni. Hát nem kevés pénz. 63 000 mindegyiket felfejleszteni, és itt az aranymedál. Innentől kezdve is van tovább a játékban, és mint mondtam, nagyon sokáig lehet ezt
játszani, további trófeapontokat is lehet szerezni, de én azt gondolom, hogy most már mindent megmutattam, ami ebből a játékból elérhető, illetve megmutatható. Remélem, hogy ti is ki fogjátok próbálni. Én ezzel megköszönöm a szíves figyelmeteket, és akkor jövő héten a szerdai szimulációk keretén belül nem megyünk olyan messze a buszállomástól, csak a vasútállomásig. Úgyhogy remélem, hogy azt a játékot is örömmel fogjátok fogadni. Mindenkinek kellemes szép napot kívánok. Sziasztok!